Vince vagyok a Befekszem csatornától, és már a Dunakanyarba is elért az áradás. Úgyhogy eddig csak Budapestet fedeztem fel, ma eljövök a Dunakanyarba. Viszont a napom nem itt kezdődött. Jók a videói. Köszi szépen. Vince vagyok a Befekszem csatornától, és eljöttem a Kossuth térre. Nincs is itt olyan nagy tömeg, nem is vészes. Eljöttem, mert meg kellett néznem az árvizet. Ez már az 5. rész, igazából már árvízzel ébredek, árvízzel fekszek. Már én vagyok maga az árvíz, úgyhogy most megnézzük további részeit Budapestnek, hogy áll a vízszint és hogy veszélyben vagyunk-e. Utoljára tegnap este voltam itt, és akkor nagyjából térdig ért a víz, bár nem mentem bele, de amikor bokáig ért, akkor belementem, úgyhogy abból nagyjából meg tudom határozni. Én már belemenés szakértő vagyok. Több követőm, vagyis hát utálóim mondták, hogy gonoreát kapok, meg AIDS, meg mit tudom én, azért már belesétálok a vízbe. Hát most vagy ők túl óvatosak, vagy én vagyok túl vakmerő. Ha én lennék túl vakmerő, az azt jelenti, hogy nem mérem fel jól a kockázatot, és most beteg lennék. Ha ők túl óvatosak, az azt jelenteni, hogy valamit gondoltak, de nem jött be. Szóval most én itt vagyok, egészségesen, nem kaptam el semmit. Most akkor ilyenkor mi van? Basszus. Ja, nem ezt mondom, hogy basszus. A kutyafáját. Teljesen ellepte, ott voltak a kockák, azokon sétáltam. Látjátok, ott vannak a kockák, illetve ott nincsenek. Hát most már nem mennék bele, az biztos. Ez már nem vicc. Szegény közlekedési lámpák, nem tudom, hogy érik túl, ott egy kuka is, annak is annyi. Mindjárt víz alá kerül a stég is, szalagkorlát már nem látszik. Tegnap nagyjából idáig ért a vízszint, tegnap este, és most ott van. Most az a terv, hogy a villamos itt még pont jár, úgyhogy felugrok a villamosra. Tegnap éppen, hogy elugrottam előle, de most elmegyek a Jászai Mari térre, és onnan megnézzük az Újpest rakpartot, meg a Margit szigetet, meg mit tudom én, ahova el tudunk menni, mert nem biztos, hogy mindenhova el tudunk menni. Pro tip kezdő videósoknak, igazából én egyedül elmegyek oda, de nem azt mondom, hogy elmegyek oda, meg ide, mert akkor így a néző azt érzi, hogy én külön vagyok, de így, hogy azt mondom, hogy elmegyünk, így olyan, mintha együtt mennénk a nézővel. Tehát egy nagy csapat, egy nagy család vagyunk itt a Befekszem csatornán. Itt mindenki szeret mindenkit. Ha már itt vagyunk, egy gyors helytörténet érdekesség. Itt volt egy nagy csúnya ház, itt volt egy szép ház, és hogy a nagy csúnya ház ne látszon a Dunapartról, ezért lemásolták ezt a szép házat, és most ott egy szép ház. És nem értem, hogy miért nem lehet ezt mindenhol Budapesten, mert ennyi előnye van Budapestnek, hogy szépek a házak, és akkor beépítenek a 10 szép ház közül egy kockát, mert akkor maximalizálni lehet az ablakok számát. De ez szerintem jó döntés volt, mert ez szép. Üdvözlöm ezt a döntést. Kossuth Lajos tér, metróállomás. Na, itt vagyunk. Egy valamit be kell valljak. Vettem 3 füstölőt, benne van a táskámban, és érzem az illatát, ahogy sétálok. De nem rossz. Frissen vágott fű illat. Ki tudja, le lehet-e még vágni 3 nap múlva. Úgy látom, ott is fotóznak elég sokan, úgyhogy biztos ott is van valami nagy kalamajka. Utálóim azt mondták, túl sokat mondom, hogy basszus. Hát igen, mert ez legalább 4 szót pótol, úgyhogy 4-szer annyiszor hangzik el akkor. Csak azt a 4 szót meg nem mondhatom, hogy jussak át ide. Muszáj átmásznom. Bátya meg levideóz engem. Öreg, hát itt vagyok, hello. A macska rúgja meg. Itt már ideig feljön. A fákat is ellepi. Most itt eddig van, jegyezzük meg, mert szombatig lehet ez az egész víz alatt lesz. Mindig, mikor meglátom ezeket a kamerákat, meg riportereket, meg ilyenek, elgondolkozok, hogy mennyire
nincs jövője a tradicionális tévézésnek, mert nem tudom hány millió forint egy ilyen kamera, fizetni kell a kamerást, fizetni kell a riportert, fizetni kell a benzint, menni kell neki autót, és elkocsikázik egy helyszínre, eltelik 5 óra, és akkor csinál egy 40 másodperces riportot. És az embereket egyre jobban érdekli az igazi, a valóság. Nem az, hogy mit mondanak előtte, mit mondanak utána, és akkor közben a 40 másodperces riportot hogy kell értelmezni, hanem ide lehet sétálni, megnézni a szemeddel, hogy mi történik. És a YouTube-on azt mutatják be az emberek. Tehát, hogyha valami meglep, mert nem úgy van, ahogy gondoltam, akkor azt mondom, hogy hé, ez nem is úgy van. Ha valamiben csalódok, akkor azt is lehet mondani. És én így 1 óra alatt csinálok egy 20 perces videót, ezek megcsinálnak 6 óra alatt egy 3 perces videót. Hát nem jön ki a matek. Na, a kutyafáját. Hogy heveredne rá egy cserebogár. Ez már jobb, mint a basszus. Múltkor itt sétáltam. Ja, nem is itt sétáltam. Basszus, hát én így szoktam biciklizni. Kimegyek oda a rakpartra, nem is lehet a hajókra se felmenni. Hát így hogy mész fel? Hát vége mindennek. Hát mindjárt a hajókat is ellepi a víz. Itt is egy csónak. Szolgálati csónak. Ilyenkor elmennek szabadságra a hajósok, vagy ilyenkor mi van? Valaki mondjuk egy szállodahajón dolgozik, akkor most 10 nap szabi. Fizetetlen? Vagy mi történik? Szörnyű. Hát ide fel kell mennem, úgyhogy muszáj átmásznom itt. Csupa móka és kaland itt a Befekszem csatornán. Semmit ne próbáljatok ki, amit itt a csatornán láttok, mert akár veszélyes is lehet. És az, hogy én csinálok valamit, az nem jelenti, hogy kell. Pont azért csinálom, hogy nektek ne kelljen. Átmásztam a korláton, hogy nektek ne kelljen. Mennek a munkába. Napi ingázás. Ez elég cool amúgy. És ott meg egy létre. Gondolkoztam, hogy fog itt kijönni. Hát mondjuk ez nem hatékony módja a közlekedésnek. Mármint elég fárasztó lehet. Nem tudom hányszor megtenni ezt az utat egy nap. Már a táblák se látszanak ki. Hajóknak annyi. Az már el van dőlve, már nem tud hova emelkedni. Még egy kicsit emelkedik, akkor lehet felborul. Lehet nem. Karácsony Gergely amúgy kirakott a sztoriába. Nem tudom, hogy észrevette, de sokan megjelöltek, hogy Karácsony Gergely kirakott. Majdnem összefutottunk. Én pont akkor mentem be a vízbe, amikor ő a víz partjáról így körbe videózta. Ez már a második alkalom, hogy Karácsony Gergely tudomást vesz a létezésemről. Az első az volt, amikor egy kommentemet belerakta az egyik videójába. Szóval igazából haverok vagyunk. A macska rúgja meg. Hát a fák teteje nem látszik, hát azok ilyen rendes bokrok, azok vagy eddig érnek nekem. Mert itt sokszor jártam már, és egyáltalán nem látszanak ki. Most már látszik, hogy sok mindent visz az ár magával, már nem csak szennyvizet, de itt még mindig jobb a helyzet, mint a Dunakanyarban. Kisorosziban fel vannak készülve, hogy el lesznek vágva a külvilágtól egy hétig. Konkrétan, mintha az egri várvédők lennének. Ott hagytak egy mentőautót, hogy biztos, ami biztos. Létesítettek egy helikopter leszállópályát, hogyha valami nagyon sürgős lenne, betárasztak kajából. Szóval most az ilyen egri várostrom a Momentum Kisorosziban. Itt is a sok kifeszített kötél, akkor úgy látom, ezzel mennek az emberek dolgozni, hajóval. De azért nem ideális így járni munkába, azt kell, hogy mondjam. Basszus, a teló majdnem beleesett. Ne próbáljátok ki otthon. Jézusom! Itt a sok úszadék, ide úsztak.
oroszlán fütyülő rézangyalát. Hát ide szoktam jönni, itt vannak ilyen padok, meg játszótér volt valamikor. Vannak ilyen fekvő, ilyen napozópadok, ez már mind a múlté. Nem sem emlékszek, milyen volt az apokalipszis előtt, de ez most nagyon jó ebédszünet spot, annyi bizonyos. Kutya, attól szik a kutya. Kutyák. És itt volt a játszótér, ami maradt belőle. Trambolin is volt itt, meg hinta, ez most is van, hinta állvány. És ott pedig ott voltak ilyen napozó ágyak, per napozó padok. De elmúlt mindegyik nyomtalanul. Ja, hát így mégis tudom menni, gondoltam, végig megyek itt a Moszkva sétányon, vagy mi ez. De hát én nem tudok, mert a víz alatt van. Majdnem elfelejtettem, hogy árvíz van pillanatra. Bokor is víz alatt. Most én, ha meg fog halni az összes bokor. Hihetetlen. Remélem a fülhallgató nem bántja a mikrofont. Ó, ott egy kacsa. Az élet sokszor olyan, mint egy árvíz. Jön velünk szembe egy váratlan dolog, amire nem vagyunk felkészülve, és olyankor azok lesznek előnyben, akik tudnak alkalmazkodni. Tehát most itt van ez a kacsa, ő de nem járt napozni, de mégis most, hogy ellepi a víz, a kacsa az első, aki ide jön és élvezkedik. Úgyhogy legyünk olyanok, mint a kacsák. Sosem késő újra kezdeni. Mindig lehet alkalmazkodni, mert nem az a legjobb, aki a legerősebb, vagy aki a leggyorsabb, vagy aki a legokosabb, hanem aki a legjobban alkalmazkodóképes. Csak hát bizony nehéz alkalmazkodni, hogyha egész életedben máshoz kellett, és akkor most azt mondod, na most aztán nem alkalmazkodok senkihez, és aztán hát ennek negatív oldalai is vannak. Valamennyi alkalmazkodás az jót tesz. Ott egy drón, ott vannak a tetejei a napozópadoknak, még az épp kilátszik. Hát ide már a zoom kamera kell. Basszus, ez tényleg egy nagy drón. Készülnek a Margit szigetről a felvételek, hogy Orbán Viktor hogy menti meg, de még szerintem ott biztonságban van. Mondjuk nem tudom pontosan meddig fog emelkedni, de úgy tűnik, mintha elég sok hely lenne még ott. Látunk egy egyenruhást, nem is tudja, hogy itt lesem. Ott vannak homokzsákok, ott van valami, ott is homokzsákok. Szerintem végig homokzsákok vannak, csak valahol nem látszik a bokortól. Szóval itt a töltés plusz, nem tudom, fél méter homokzsák. Ott pedig most Vesztegzára Grand Hotelben nem mennek se kisebe, vagyis hát valamennyire mennek biztos, de azért kellemetlen lehet, hogy lefoglalod a nyaralást 6 hónappal előre, és árvíz van. Ez pedig egy kacsa. Az nem kacsa, hanem tőkés része. Te pedig nem ember vagy, hanem egy kis köcsög. Ó, itt egy geoláda, vagy mi ez? Srácok, találtam egy geoládát. Mi a... Ez valakinek a hétvégi kelléktára. Hát mi kell még egy jó estéhez? Parfüm, óvszer, injekciós tű, csupa kincsek vannak itt. Nokia töltő, ez mégis mit jelent, hogy tropikál? Na mindegy. Cérna, most nem tudom mi a helyes tett ilyenkor, hogyha útjának engedem, mert új volt, vagy itt hagyom. És ez mi? Ez is valakinek az újságja. Szerintem ezek valakinek a kelléktára, aki itt a környéken lakik. Akkor bocs, hogy kifogyasztottam a parfümödet, öreg, akkor menj ez is ide, és akkor feltesszük, nehogy elvigye az ár. Ennyi esélyt adok. Én megtettem mindent, ide raktam, aki keresi. Hogyha itt is elviszi, hát akkor ez van. Így is elvitte volna, de legalább most már jó az illatom, hát ennyit megérdemlek.
segítségemért cserébe. Látjátok ott a napozó padoknak a teteje. Ott valakinek a kabátja volt. Ezt is elvitte a víz, azt is biztos ide rejtette. Kacsa. Azt kell, hogy mondjam, nagyon jó illatom van most. Beugorjak? Inkább nem. Most szarba léptem? Basszus. Oh. Ez lehet nem is kutyaszar. Oh. Mikor érzed, hogy nem jó ez a lépted, mint hogy szivacson lépnél, az a legrosszabb. Beleléptem a szarba, hogy nektek ne kelljen. Hát, az ott maradt. Csavaros technikával néha lejön, ez nagyon ritka technika. Ezt a seregben tanultam. Na, mindegy. Jók ezek a talpminták, hogy nagyon tapad meg minden, de hát beletapad a szar. Erre nem gondoltak a designerek. Már a parkolót is elöntötte a víz, még a másik parkoló biztonságban. Valahol itt volt egy sétány valamikor, meg egy bicikliút, voltak itt padok, és akkor lementél egy lépcsőn, ott volt a Dunapart, még a Dunapartnak is volt egy partja. Most az egész egy víz. Ha már itt vagyok, ha már eljöttem északra 3 kilométert, akkor már elmegyek a Dunakanyarba is. Miért is ne? Nyugati pályaudvar. Én be akarok menni ezen a nyitott ajtón. Az ajtó zárva. Ja. Hát akkor azért nem tudtam. Gyönyörű Budapest szívében. Vibráló élet. Árusok kavalkádja. Itt meg már olyan, mint Ausztriában lennénk, így ha ezt a részt nézzük. Az a rész, az meg Szófia, Bulgária. Na most jön a próbálj meg nem kéregetni challenge. Általában mindig elbukják, amikor ide belépek. Már itt vagyok 45 másodperce, és még nem kéregettek tőlem. Na ide jövök a kávéautomatához. Ez szokott lenni még nagy kiváltó ok. Egyszer élünk. Megveszem azt a mogyorós kávét. Maximális cukormennyiség. Élni tudni kell. Néha megérdemeljük a kávéautomatából a drágábbik kávét. Extra cukorral. Jövök ide a fajtámhoz. Mindig jobb itt ülni, mint behallgatni azt a visszhangos szart. Ó, akinek beléptem a nappaliába? Elnézést kérek. 550 forint volt ez a kávé, az soknak tűnhet. De voltam Prágában, és ott egy random külvárosi helyen, mint mondjuk Kőbánya, ott egy helyi kópban, ott 1100 forint volt. Szóval nem értem, hogy miért kerül kétszer annyiba egy 2 országgal odébb. Az illata mogyorós, de az íze nem. Reméltem, hogy beszélek ennyit a kávéról, amikor ez a videó a Dunáról szól. De hát ez az én csatornám, mit fogtok csinálni? Elkapcsoltok? Na, gyerünk, akkor kapcsolj el, és akkor nem fogod látni, milyen a Dunakanyar. Na, nem mered mi? Hang vagy. Én itt fogok ülni és kávézni, amíg nem jön a vonat. És végig fogjátok nézni. Nem volt jó ez a kávé, nem ajánlom. Megfájdult a hasam tőle. Ezzel a vonattal fogunk menni. Praha Hlavní nádraží állomásra megy, de mi nem megyünk Prágáig. Mi csak a Dunakanyarig megyünk. Dunakanyarra egyébként több vonattal is eljuthatunk. Az E70-es vonattal is, az minden óra 08-kor indul. Ez a vonat minden óra 30-kor indul, de nem minden órában. És ezzel gyorsabban ott vagy. De ezt jobban szeretem, mert ennek ünnepélyesebb a hangulata, mert turisták vannak rajta, akik mennek Csehországba, vagy jönnek Csehországból. A másiknak meg ilyen elővárosi hangulata van, mintha egy
metró lenne, emberek mennek dolgozni, mindenhol megáll, ez meg nem áll meg a Dunakanyarig, úgyhogy ajánlom mindenkinek az Eurocity vonatokat, amik a nyugatiból mennek a Dunakanyar felé. Kicsit pihenünk, aztán találkozunk a Dunakanyarban. Köszönjük, hogy eljutókat választották. Na, hol a Duna? Eljöttem a Dunakanyarba, hogy nektek ne kelljen. De hát itt nem is kanyarog a Duna. Na, mindjárt lemegyünk, meglátjuk. Mindig jó, hogy leszállni, annyira csend van a vonat után. Ráül a fejemre a csend. Olyan a csend, mint egy macska a Mellkasodon. Az pedig a Visegrádi vár. Asszus. -1000 euróra. Azért vicces a Visegrádi vár, mert benne van, hogy segg. Mindig nevetek, amikor ránézek. Milyen grádi vár? Ja, Visegrádi. Kis humor itt a Befekszem csatornán. Tetszik ez az art. Ott a vár, ott az a templom, amit láttunk. Ott a kajakosok, az edző mögöttük. Tehát minden, amit jellemző Nagymarosra. Egyet kongott a harang, az azt jelenti, hogy negyed van. Negyed 3. És úgy látom, gesztenyefák alatt megyek. De már begyűjtötték az összes gesztenyét, hát nekem nem hagytak. Ó, itt van egy. Itt a gesztenye szezon. Lehet gyűjteni. Ki ezt megtalálja, csinálj selfit, az nyer 10 millió forintot. Basszus, itt a gát, mekkora. Úristen, mekkora. Nem is lehet ide bemenni. Hello, sziasztok! Vannak a fanok. Nem merek oda menni hozzájuk, nem akarok ilyen predátor lenni. Ha ők oda jönnek hozzám, az oké, de hogy én oda menjek, az már lehet, semmi nincs ebbe. Inkább biztosra megyek. Lezárva, árvízvédelmi terület. Violinkulcs. Reméltem, hogy be tudok menni, de nem. Ott egy mobilgáttal védekeznek, úgy látom. Itt nincsen semmi jópofizás, nincs móka és kacagás. Itt komolyan szivattyúzzák ki a vizet, mert már, ahogy látom, a gátnak nem ezen az oldalán kéne, hogy legyen a víz, hanem a másik oldalán. De hát nem értek én hozzá, vannak ott homokzsákok is, úgyhogy ezért durva itt a helyzet. De hogyha idáig elér, legalább ebben a bárkában ki lehet menekülni. Reméltem, hogy ki tudok menni egészen a partig, de nem tudok sajnos. De nem raktak kötelet, akkor itt be lehet menni. Na jó, nem akarok itt idegesíteni senkit. Ez nem a jó pofizás ideje most. Ezen a járdán még nem sétáltam. Én azt nem értem, valaki mondja meg nekem, hogy miért létezik a 17. kerület, azt miért nem törlik el a földszínéről, és aki a 17. kerületben lakik, és 40 percet ingázik minden nap, az miért nem lakik Nagymaroson, és akkor Nagymaroson is 40 perc ingázás, viszont legalább csendes környezetben van, meg itt a Duna, meg minden. Ja, mert itt 3-szor annyiba kerül egy ingatlan, ja, már értem. Akkor azért, akkor maradott a repülők alatt az autópálya mellett. 2 autópálya között és repülő alatt. Hú, ez a pékség nagyon sárga. Itt is le van zárva. Hello! Halló, nem tudod, le lehet menni a partra valahol? Vagy mindenhol le van zárva? Hát itt végigmész, és Hello!
Parkoló, pékség és grill. Ti melyiket válasszátok? Milyen segítőkész és udvarias fiatalember. Azt mondta nekem, hogy ha erre sétálok, akkor itt látható, hogy pakolják a zsákokat, vagy mi. Ez nem olyan, mint Budapest, hogy itt ide tömegével járnak az emberek lefotózni, hogy wow, már eddig ér a Duna. Na, 72,9 millió forint ez az ingatlan. Itt a főút mellett tenyér ajándék. Szevasz Ádám, de még most szolgálatok? De ahhoz, hogy 72,9 millió forintod legyen, ahhoz ha 1 milliót keresel, akkor 6 év. Tehát 6 évig kell minden pénzedet félretenni, hogyha 1 milliót keresel, de hogyha fél milliót keresel, akkor 12 évig kell minden pénzedet félretenni. Bár nem tudom, ki tudja 12 évig minden pénzét félretenni. Hello! Kérhetsz, igen. Köszi szépen! Szívesen. Előbb ott pakoltunk, még lefelé, ott jó nagy munkátok vannak. Ott a mobilgát, amit elkezdtem mondani, de nem emlékszek. Ja, hogy itt semmi magasztos nincs az árvízben, mert itt megszokták, hogy mindig jön az árvíz, ez egy teendő, nem egy esemény, hanem ez egy, olyan, mint amikor nem tudom, tűz van, akkor oltani kell, amikor árvíz van, akkor falat kell emelni. Amikor meleg van, akkor vizet kell inni. Sose voltam még Nagymarosnak ezen a részén. Azt sem tudom, hol vagyok, de ez nagyon menő fishing and huntingos autó. Minden apuka álma. Mióta tegnap előtt sétáltam a Dunában, vagy tegnap volt, már fene tudja, összefolynak a napok. Azóta nyikorog a cipőm. Úgyhogy igaza volt az utálóimnak, hogy veszélyes belemenni, mert azóta nyikorog és idegesít, és nem kellett volna, mert mezitláb kellett volna. Vannak kajakok, meg kenuk. Ezeket én a helyükben fejjel felfelé fordítanám, vagy hogy mondják. Tehát ami fejjel lefele van, azt visszafordítanám. Mert most úgyse esik az eső, viszont ha jön az ár, akkor így megemeli őket, és akkor csak fel kell ülni és mehetsz. És akkor lesz mivel iskolába járni. De azért reméljük, nem ér el idáig az útig a víz, meg a házakig. Itt is végig mobilgát van, láthatjuk itt végig a mobilgátat. Ide már nem volt elég a homokzsák, azért elég magas lesz a vízszint, hogyha ezt is feléri. És hogy ez megállítja a vizet. Tényleg itt nagy munkálatok vannak, úgy látom. Megtekintem itt, meddig ér a Duna, vagyis ti fogjátok megtekinteni, mert én nem akarok felmászni, mert félek, hogy leszakad. És miattam fogja elönteni a várost. Hát eddig ér most. Itt már alatta bekúszott a víz. Megnéztem Orbán Viktor mai tájékoztatóját. Azt mondta, hogy nem csak az a veszély, hogy meddig ér a víz, hanem ha már lement a maximális víz, akkor az is veszélyt jelent, hogy utána elkezd szivárogni. Tehát nem a legmagasabb vízállás veszélyes, hanem ami sokáig egyel alacsonyabb vízállás. Hello! TikTok, YouTube, nem ismersz? Jó, én se téged. Én már láttam. Szia, Vince vagyok. Csináltad azt a 4 gauros fogyókúrát, nem? Azt igen, az egyik legnépszerűbb videó. Na, jó munkát nektek, sziasztok! Folyatják ki a vizet. Itt már minden víz alatt van. Itt is egy óriási támfal. Ezt nem is tudom, hogy tudják megoldani, hogy egyáltalán ne szivárogjon, mert nem fognak gumitömítéseket végigrakni az alján. A talaj az egyenetlen, tehát nem tudom, hogy lehetséges-e egyáltalán teljesen vízhatlanra megcsinálni. Vicces volt ez a nő, úgy látom, itt van valami ideiglenes sátor. Ja, látom, ott vannak a homoktöltés, meg ilyesmik. Nem akarok itt senkit megzavarni. Hát eddig ér most. Reméljük, nem fog a kerítés tetejéig érni. Ha egy dologban jók a magyarok, az a kerítésépítés. A magyar kultúrának szerves része a kerítés. Gondoljunk arra, ha egy pálinka nagyon erős, azt is úgy mondjuk, hogy kerítésszaggató. Ott pakolják a homokzsákokat. Mi lesz amúgy a homokzsákokkal? Ezután, azt nem tudom. Hova viszik őket? Hát ennek a háznak annyi, meg itt az összes nyaraló. Szerintem ezeket el fogja látni a víz, úgyhogy kitartást a nyaraló tulajoknak. Itt már a kertben áll a víz. De hát ez benne van. Ezt tudja az ember, amikor itt vesz nyaralót. Itt is homokzsákokkal erősítik. Folyik a víz kifele. Hát nem itt kéne sétálnom az autók mellett. Ilyenkor nyernek értelmet a cölöpök. Amíg ez nem történik meg, addig ez csak
helypazarlás. Még Kismarosra mennék el, de ott nem állt meg az Eurocity vonat. Azért elég komoly, hogy ezt a kerítést itt végig, nem tudom hány kilométeren felhúzták. Ebben mekkora munka van, és közben pakolják a homokzsákokat folyamatosan készültségben kell lenni. Hogyha valami nem úgy van, ahogy kell, akkor azt orvosolni kell. Úgyhogy respekt itt minden embernek, aki részt vesz a munkálatokban. Meg egy dolgot tehetek, hogy elsétálok Kismarosra. Van egy jó kis bicikliút, viszont valószínűleg víz alatt. Úgyhogy egy vízibicikliút most már. Itt láthatjuk, hogy épül a kerítés. Lebeg a ház. Előbb véletlen leállítottam a felvételt, nem tudom pontosan hol állt le, de azt mutattam, hogy egyrészt vicces az a Kacsalábon forgó kastély, másrészt elöntötte itt az összes kertet a víz. A garázsajtó félig már víz alatt. Hát ez kellemetlen ilyenkor. Hogyha ki is pakolsz mindent a házból, akkor is egyrészt hova pakolod, másrészt azért stresszes, mert gondolom a ház vakolatában is kárt tesz. Elázik a tűzifa is. Vannak ezek a falapok, ezek nem érnek hozzá egészen. Tehát ezek lazán vannak. Onnan tudom, hogy az előbb belerúgtam, de visszaraktam aggodalom, mert semmi ok. És akkor ahogy feljön majd az árvíz és a nyomás kicsit kifeszíti a kerítést, úgy fogják megtámasztani. Hát arra van Kismaros, úgyhogy jobb, ha indulunk. Szerintem ez lesz a sorozatnak az utolsó része. Ez lesz a finálé, mert érdekes az árvíz meg minden, de azért elég fárasztó minden nap felébredni. Első gondolatom az árvíz, aztán lefekvésig, hajnalig próbálgatni, feltölteni a videót, úgyhogy ne tiltsa le a YouTube szerzői jogok miatt. Aztán elalszok hajnal 2-kor. Az utolsó gondolatom az árvíz és a videócsinálás az árvízről. Aztán felébredek, az első gondolatom az árvíz és a videócsinálás az árvízről. Aztán elmegyek megnézni az árvizet, aztán hazamegyek, összeszerkeztem, aztán megint kimegyek megnézni, megint összeszerkeztem. Szóval ez így nem tartható a végtelenségig. Szerintem mindent megmutattam az árvízből, amit lehet. Legközelebb ugyanez lesz, csak magasabb. Hogyha mégis lesz valami nagyon nagy kalamajka, akkor arról lehet csinálok egy külön videót, de szerintem most ez lesz az utolsó. És hogy megünnepeljük, van valami a tarsolyomban. Itt van a táskámban egy meglepetés, amit majd nem sokára megláthatunk. Úgy látom, ott van egy út, ami lehet lemegy a bicikli úthoz, úgyhogy megtekintjük most. Fú, kezdek éhes lenni. Az ebédem egy kávé volt, az is mogyorós. Wow! Megnézem, mennyit tudok egy mogyorós kávényi energiával sétálni. Na jó, reggelire ettem egy másik kávét, de az nem volt mogyorós, viszont abban nem volt cukor. De itt van a zsír a hasamon, abból megyek. Hát ez a bicikliút, azt hiszem, az pedig a hajóút. Tehát akkor itt tudok menni. Azt hittem, nem fogok tudni. Pont itt ért véget ott is a vízi bicikliút, itt meg már rendes bicikliút, illetve a lóút, ahogy láthatjuk. Végre egy normális hang. Ez az én természetes közegem, nem a belváros. Utálóim írták az előző videómhoz, hogy elmegy a tömegbe panaszkodni, hogy tömeg van. Öreg, nem a tömegbe mentem el, én elmentem a Dunához. Duna partra mentem nézni a Dunát, nem a tömeg volt a cél. A tömeg volt az akadály köztem és a Duna között. Másik utálóm írta, hogy a videózás az nem munka, mert ha mindenki videózna, akkor összeomlana a társadalom. Neki üzenem, hogy ha mindenki videózna, akkor nem lehetne pénzt keresni vele, és aztán senki se videózna, és ezért megint lehetne pénzt keresni vele, és ezért mindenki videózna, így működnek ezek a dolgok. Ha valamiből hiány van, akkor lehet vele pénzt keresni. Most ez egy űr, ezt be lehet tölteni. Ha minden második ember youtuber lenne, akkor nem tudnának megélni. És ezért nem lenne minden második ember youtuber. A másik fontos dolog, hogy aki szerint fontosabb az ilyen gyári munka, meg kapálás, meg hogy az az igazi munka, az dolgozhatja azt, tehát élheti úgy az életét, ahogy ő jónak látja. Senki nem mondja meg, hogy ne tegye. Tehát nincs megtiltva, hogy ő akkor dolgozzon a gyárban, hogyha ő azt tartja fontosnak, vagy ő ettől érzi azt, hogy valami hasznosat csinál az életével. Neki sincs megmondva, hogy ne úgy éljen, de ő meg akarja mondani nekem, hogy ne így éljek, és hát akkor el lehet gondolkozni, hogy miért. Tehát engem nem kell meggyőzni, hogy ne így éljek,
mert ha nem tudnék így megélni, akkor nem élnék meg így. Az ilyen emberek inkább magukat győzködik, hogy nem is olyan rossz nekem a gyárba, mert ez a hülye influencer is éhen fog halni, hogy rohadjon meg. Hú, basszus, de éhes vagyok. Mert ezt nem lehet örökké csinálni. Szóval azért nem szeretem ezeket a széles közönséget megszólító videókat, mert az én közönségem általában intelligens. És ilyenkor jönnek olyan emberek, akik nem az én közönségem, és átszivárognak a Facebook kommenthuszárok, és olyan ostobaságokat írnak, hogy felhúz, és mindegyikre írni akarok valamit, mert egy mondattal így szerte lehet foszlatni az egész gondolatvilágát, de ha mindegyikre válaszolok, akkor én is csak egy Facebook kommenthuszár lennék. Ezek viccesek ezek a fák, ez bambusz, vagy mi ez? Ez valami giganád. Szóval aki szerint ez nem igazi munka, és ebből nem is lehet megélni, annak azt üzenem, hogy hát akkor ne élj meg belőle, öreg. Ne dolgozd ezt. Senki nem mondta, hogy ezt kell dolgoznod. Nem vagy rákényszerítve. Dolgozhatsz a gyárban, biztos munka. Főnök, hogyha elenged nyaralni, akkor még nyaralhatsz is. És hogyha jó fej, akkor kapsz 10 000 forint kafetériát, és akkor vehetsz belőle girosztálat. Ez egy biztonságos élet. Körülötted mindenkinek olyan az élete, mint neked. Bukott kosztra. Mi van? Szóval, ha bármilyen vállalkozó vagy, hogyha nem egy intézménynek az egyik tagja vagy, hanem rajtad múlik az egész, tehát te vagy a központi eleme a pénzkeresésednek, akkor abban mindig benne lesz a kockázat. A vállalkozó nézőim ebben tudnak tanúskodni, de vannak olyan emberek, akiknek megéri a kockázat a szabadságért, amit kapnak cserébe, és valaki vállalja inkább a kockázatot, mert így jobb az élet. Itt is elönti már a házakat mindjárt. Vagyis hát azt már elöntötte, basszus kulcs. Szóval egy vállalkozásnál tegyük fel, van 40% esélyed, hogy az egész nem fog sikerülni, és elfecséreltél egy csomó pénzt, meg időt, meg éveket, meg stresszeltél feleslegesen, és hogyha ez történik veled, akkor tényleg nem éri meg, akkor jobban megéri egy biztonságos munkahelyen dolgozni, ami kiszámítható. De hogyha pedig pont bejön a vállalkozás, és sikerül, és nem lesz belőle semmi problémád, akkor meg jobban keresel, mint hogyha alkalmazott lennél, azt csinálod, amit akarsz, úgy intézed a vállalkozást, ahogy akarod, hogyha te nem szeretsz könyvelni, akkor a könyvelőd megcsinálja, hogyha te nem szeretsz fejben számolni, akkor egy számológép megcsinálja, tehát mindent kiadhatsz másoknak, és neked csak azt kell, amit te szeretsz. És nincs főnököd, te döntesz, viszont ez is a negatív oldala, hogy mindenben te döntesz, és nagy a felelősség a válladon, és senki nem mondja meg, hogy mit kell tenned, senki nem mondja meg, hogy mi a kijárt út, mert te járod a kijárt utat, szóval nehéz, igen. De hát semmi sincs ingyen, ez az ára. De tőletek megkérdezem, a kedves nézőknek mi a fontosabb? A kiszámítható anyagiak és a biztonság, vagy a szabadság, és az, hogy rajtad múlik minden, ha jó, ha rossz. Írjátok meg kommentben. A helyzet az, hogy miért van itt a Duna a bicikli úton, hogy ezzel kezdeni kéne valamit. Valaki, haló, katasztrófavédelem, víz van az úton. Ez senkit nem érdekel? Én vagyok az egyetlen? Így nem tudok végig menni? Hát ezt nem hiszem el. Komolyan mondom, az ember eljön kirándulni, ezt elviszi az ár az utat, de engem nem lehet megállítani. Szépen a zsebemből kipakolunk, és jó lenne egy drón egyébként, hogy megnézzem, hogy mi van előttem. Hát akkor ő se fog erre jönni, az egy komoly motor. Hát akkor irány, surány. Érdekesség, hogy surányban ezt úgy mondják, hogy irány-horány. Nálatok hogy mondják? Basszus. Jaj, de hideg. A macska rúgja meg. Nem ez az első alkalom, hogy itt sétálok a vízben. Ebben a videómban is itt sétáltam. Viszont nem is olyan vészes, nem túl mély. Azt hittem, hogy mélyebb lesz. De csak a bokámig ér. Aj, de hideg a víz! Aj, nem bírom! Ó, nagyon hideg! Aj, nagyon fázók! Remélem ettől minimum 3 ideges komment lesz, mint az előző videómnál, hogy minek mész bele, ha nem bírod, bezzeg én bírnám.
Hát ezek nem láttak még árvizet, én már láttam árvizet, hát mi ebbe az érdekes, hát ez mindennapos nálunk. Az mi? Labda? Ott egy labda, vagy ez egy gyümölcs? Félek lemenni, mert nem tudom, hol ér véget az út. Ingyen alma. Nem is rossz. Na jó, azért nem nyelem le. De nemrég jött az ár, mert még bugyborékol a föld. Múltkor ezt felfedeztem, ezek szerintem ilyen hangyabolyok, és most tölti fel őket vízzel a Duna. Egyébként a videóban látottak közül semmit ne próbáljatok ki. Az, hogy én csinálom, az nem jelenti, hogy nem veszélyes, csak éppen szerencsém volt. Itt is jönnek fel a bugyborékok. Ez meg mi? Ez egy bagolyköpet? Ez egy körte. Megállunk, itt hallatszik, hogy bugyborékol. Mintha forrálnák a vizet. Itt is így alma. Ó. Na már ezért megérte. Nem is volt vészes ez az útszakasz. Mennyi volt ez? 50 méter? Vagy 100? Nem volt ez nagy cucc. Lehet még a motorosok is át tudtak volna jönni, ha nagyon akarnak. Limonádé 30 méter. Vinnék most egy limonádét. Ott vannak az almák. Bemennék ide, de hát ez akinek a telke attól, hogy árvíz van. Itt a limonádé is. Sajnos most zárva van. Egy kicsit pihenjünk le, mert éhes vagyok, és van valami a tarsolyomban. Ez valami vízügyes cucc. Nem tudom, hova üljek. Padok itt nincsenek. Ülök akkor a földre. Mondtam én, hogy van valami a tarsolyomban. Nem találjátok ki mi. Bum. Ja, még nem mutattam meg, akkor még nem bum. Egy szabolcsi töltött káposzta. Édesanyám csinálta. Enélkül nem bírnám ki. Ki nem evett még szabolcsi töltött káposztát, és azt mondja, nem szereti a töltött káposztát, azt gondolja újra. Nincs annál jobb, amikor egy idegen helyen kirándulsz, és a házi főztöt eszed. Ez jó volt. Egy valami még van a tarsolyomban, nem találjátok ki. Egy nagymama kávés pohár. Idefele bementem a nagymama kávés pohárboltba, mert valamiért felébredtem, és így eszembe jutott a semmiből. Megálmodtam, hogy én nagymama kávés pohárból akarok inni. Nagymamám mindig ilyen kávés pohárból ivott, csak nem volt ez a púp rajta. Ha valaki tudja, hogy a púp nélkül itt hol lehet megvenni, akkor írja meg kommentben. És mindig megcsinálta a kávét, lefőtt a kávé, és így ilyen kávé illat terjengett, amikor kicsi voltam. És akkor egy kis kávés kanálra tett kockacukrot, és így belemártotta a kávéba a kockacukrot, és felszívta magába a kávét a kockacukor, és azt megettem, és azt adta oda nekem, és az ilyen ingyensség volt. Nem tudom, abban a 3 csepp kávéban mennyi koffein volt, remélem nem sok. Nekem most csak vizem van. Nagyon finom ez a víz ebből a pohárból. De ha ez nem lenne elég, még egy waffelinit azért megeszek, biztos, ami biztos alapon. Kókuszos. Na menjünk! Úgy felhúztam a táskát, alig tudom felvenni. Nem akartam, hogy beleérjen az alja. Messze van még Kismaros. Elnézést. Ja, nincs itt senki, mert árvíz van. Kíváncsi vagyok, akinek itt van ingatlan, az hogy látja ezt az árvizet, mert amikor megveszi, akkor tudja, hogy ez árterület. Úgy van vele, hogy majd lesz, ami lesz, vagy nem tudom. Ilyenkor mérgesek az emberek, hogy árvíz van? Vagy csak olyan, mintha esne az eső? Aki érintett, az írja meg kommentben, mert én nem tudom. Mit értek én ehhez? Ló. Ó, basszus! Nem, már megint belementem.
Véletlenül megbotlottam és belementem. Ilyen az én formám. Ez nem biztos, hogy jó, hogyha ezt eléri a víz. Ott látom, jön szembe valaki. Nem lehet minket megállítani. Juhász kutyák ugatnak. Fú, jó ez a töltött káposzta, de nem tudok most menni tőle. Már a kerítés is majdnem egészen víz alatt van. Itt a budinak csak a teteje látszik. Itt össze vannak gyűjtve a gyümölcsök. De érik az alma, ez jó jel. Jó napot! Itt pedig a sok kenu. Itt pedig, nem tudom, ezzel járnak iskolába. Jaj! Jaj! Mi történt? Jaj! Hát ezek úsznak maguktól. Hát húzok innen. Eladó. Valaki kérdezi már, mert mennyi. Egyszer építek majd egy lebegőházat, és akkor az évnek a 364 napjában csak egy ház, aminek az alján vannak ilyen szarok. De amikor jön az áradás, akkor pedig megemelkedik a ház, és akkor nem fog rá hatni az áradás. Sőt, az egész udvart úgy építem, hogy lebegjen, és akkor megemelkedik az udvar, tehát így lebegni fog az udvar a víz tetején. Virágágyásokkal együtt, meg kutyaollal együtt. Ez eddig nem jutott eszébe senkinek, de én meg fogom csinálni, meglátjátok. És látszik, hogy arra folyik, tehát ez nem a Dunának a folyása, mert a Duna az onnan jön lefelé, hanem ez maga az áradás. Tehát ahogy emelkedik a vízszint, ahogy be tud folyni, ahol éppen be tud folyni, ott folyik be, és akkor ez azt eredményezi, hogy így össze-vissza folyik. Rajzklub. Vajon hány ózdi gyerek jár rajzklubba? Vagy hány nyéklátházai? Vagy hány Máté szalkai? Az volt a weboldal neve, hogy lélekportré.hu. Hát de hát a nyéklátházaiknak nincs lelkük, hát azok leendő pincérek. Nem igaz? Ez mi? Na jó, azt nem dobom be. Az almát bedobom, mert az lebomlik. Ott egy sas. Egy hatalmas sas. Az almát be lehet dobni, mert lebomlik, de hogyha ezt bedobom, akkor csak valakinek a telkére szemetelek, mert elsüllyed. Szóval ez nem lenne szép dolog a részemről. Hát most ezt túléljük el, azt nem tudom. Azt tudom, hogy ott van a kiút, úgyhogy ezért próbálkozok. Ott van most egy ember a végén, valamit fog a kezében, úgyse látnátok, szóval nem mutatom, de higgyétek el, ott van, nem halucinálok. Fú, de hideg. Jaj, nagyon hideg! Jaj, nagyon fázok, nagyon fázik a lábam. Mondjam azt, hogy meleg, vagy mi? Mondjam azt, hogy én egy erős férfi vagyok, és nem érzek semmit. De hát az a lényeg, hogy a néző tudja, hogy mit érzek. Hát azt érzem, hogy hideg. Ha hideget érzek, akkor azt mondom. És abból nehéz lenne jó videót csinálni, hogy 45 percig keménykedek, és nem mutatok semmit. És mindenre azt mondom, hogy nem érzem. Most, hogy így bejöttem a vízbe, semmilyen érzés. Semmit nem érzek a lábammal, se hideget, se meleget. De ha éreznék, azt is leszarom, mert kemény férfi vagyok. És mindjárt kinyitok egy sört a fogammal. Valami nagyon van a víz alatt. Nagyon bugyborékol. Egy naturakvás, tál, vagy mi tálca, ilyen felszolgáló tálca. Megállni tilos. Jó, nem akartam. Fázik a lábam amúgy is. Tanyasi állatkert. Na, ilyenkor az állatokkal mi van? Mert itt van ilyen állatsimogató, de remélem most nem úszkálnak itt az állatok. Remélem azért elvitték. Hova lehet ilyenkor vinni az állatokat? Van ilyen kecske megőrző, vagy egy csomó új logisztikai kérdés felvet az árvíz, amivel eddig nem találkoztam, és nem is gondoltam bele, hogy léteznek ilyen problémák, mert most szembesültem vele először. Ezeket nem viccből mondom, hogy viccet csináljak ebből az egészből, hanem aktuálisan érdekel, hogy ilyenkor mi van, ezt hogy oldják meg az emberek. Az ott egy kerti WC, ami félig el van lepve vízzel. Akkor lehet, hogy jobb, hogyha odébb állok. Jó, nem akarok a kritikus ponthoz elérkezni, mert onnan nincs visszaút.
ha elérem a kritikus pontot, akkor az nagyon rossz. Hányszor voltam ott nyárfák alatt. Elmennék oda kenúval, kár, hogy nincs kenum. Egy bajai nézőnktől kaptam felajánlást, hogy tudna szervezni nekem egy kenut. Csak az a baj, hogy pont lezárták a Gemenci erdőt, meg az összes környező erdőt. És nem akarok úgy oda menni, hogy le van zárva. De ha valakinek Kismaroson vagy Nagymaroson van kenúja, vagy szupja, vagy valamilyen ladik, vagy mit tudom én, amit kölcsön tud adni egy kempingezésre, akkor az jó lenne, akkor ebből elég jó videó lehetne, hogy ott a fák alatt hajózok, kifeszítek két fa közé egy függőágyat, ez elég jó lenne. Itt is nagyon jön fel a víz, akkor tudjuk, hogy ez most keletkezett, ez az áradás nemrég. Jaj, masszírozza a lábamat. Júj! Júj! Most ott jön szembe valaki, jól látom biciklivel, de nem biztos. Szokott lenni ilyen becsületkassa. Itt tutaj. Ja, ez nem tutaj. Mi ez? Ez valami szigetelés. Rajta egy dió. A diót azt köszönöm szépen. Na hát. Sajnálom ilyenkor a bogarakat, hogy így kimennek az első dolgra, amit megtalálnak, de onnan meg nem tudnak menni sehova. És akkor most így összetalálkozik a százlábú, egyik bogár, a másik bogár, ott a pók hangya, másik hangya, százlábú, másik fajta pók, mindenki itt van, aki számít. Úgyhogy így kimentem őket. Ha innen nincs annyi eszük, hogy kimenjenek, hát akkor az már az ő hibájuk. Én megtettem mindent. Ó, egy kenu. Ezt nekem hagyták itt. Ugye tudjátok, hogy ki vagyok. Ugye tudjátok, hogy én vagyok, befekszem az ágy alá, az influencer. Na akkor megvan a kenu. Felajánlották nekem. Ez is víz alatt lesz 1 óra múlva kb. Mérges macska. Akkor ide nem megyek be. Milyen helyek vannak itt Nagymaros és Kismaros között. Nem gondoltam, hogy az árvíz mellett más veszélyek is leselkednek rám. Reméljük a mérges macska jól van. Egyszer itt majdnem vettem egy telket hitelre, aztán rájöttem, hogy nem akarok hitelt, de jobb is, mert most elöntöttem volna a víz. Na, tutajok. Köszi. Basszus. Tessék, tutaj. Lehet tényleg azért van itt, mert össze vannak kötve. Pontosan mi ennek a célja, azt nem tudom, de jól lebeg, az biztos. Volt most a Bokorban egy rigó, erről eszembe jutott, hogy ilyenkor az állatok egyel kijjebb jönnek. A vízi állatok is, békákból több lesz, meg ilyenek. Aki meg annyira nem a vízbe szeret élni, az meg egyel kijjebb jön. Csak egy idő után elfogy a hely, meg a táplálék. A Gemenci erdőben például csináltak ilyen vadvédelmi dombokat, ahova ki tudnak menekülni a vadak, és akkor oda raktak ki sok kaját, és akkor így ott túl tudják élni a vadak. Portugáliában meg tűzvész tombol. Hát hogy van ez? De egyébként nem vészes itt sétálni, azt hittem, hogy az egész víz alatt lesz. Féltem, hogy idáig be kell menni, de eddig a legmélyebb az itt comb középig volt, és a legtöbb helyen meg még nem öntötte el, úgyhogy pont jókor jöttem ki. Egy fácán most repült el. Hát, induljunk végső útra. Ott úgy látom, hogy már a kerítésnek csak a teteje van kint, szóval
Nem tudom, hogy mennyire lesz vészes. Jó kis ház, eladó. Kiváló helyezkedés. Ott is egy jurta. Jó sok jurta van itt. Egyébként itt egész tisztának tűnik a víz. Amikor csak egy kicsit önti el a járdát, akkor látszik, hogy teljesen átlátszó. Meg ilyen természeti illata van. Nem olyan, mint Budapesten. Jucus konyhája. Hát Jucus ma nem rendel. De itt legalább fel van szölöpölve. Gondoltak a jövőre. Na jó, itt kezdek aggódni, itt már a kerítés feléig felér a víz. Azt sem tudom, hol megyek ki, mert arra fele nincs is út. Szóval, hát megyek erre, amerre tudok. Úgy látom, hogy ott nem is magasabb a víz, hanem csak kisebbek az oszlopok. De mindjárt elérkezek a kritikus ponthoz, és nagyon nem akarok a kritikus ponthoz elérkezni, úgyhogy már lábújhegyen megyek. De arra nincs is út, szóval nem tudom, hol megyek ki. De semmiképp ne próbáljátok ki a videóban látottakat, mert veszélyes. De basszus, elérkeztem a kritikus ponthoz. Lehet mégis vissza kéne fordulni. Mit meg nem teszek a nézettségért? Bementem a Dunába, hogy nektek ne kelljen. Bementem a jeges vízbe, hogy nektek ne kelljen. Táskám jól van még? Még van vagy 20 centi, de az sem biztos, hogy ott kisebb lesz a vízszint. Erre semmilyen garancia nincs. Na jó, akkor szerintem az lesz most a bölcs döntés, hogyha itt körbe megyek. Ja, de ott meg juhászkutyák ugatnak. Na jó, itt inkább körbe megyek, nem akarok még bejebb menni, mert semmilyen garancia nincs, hogy ott kisebb lesz a vízszint, sőt lehet, hogy csak nagyobb lesz. Akkor meg nem lenne bölcs dolog végig menni. Na basszus, itt egy kicsit még mélyül. Segítség. Kinek ez a telke, bocsi, de muszáj kijutnom innen. Nagyon szeretnék kijutni innen. Csak itt nem tudom, hogy hol lesz egy gödör, hol lesz egy bármi, úgyhogy ezért veszélyes ez. Valami vizet érzek a hátamon. Történt, valami beázott. Ott nem biztos, hogy körbe tudok menni, mert ott juhászkutyák ugatnak. Túléltük. Csak túléltük ezt is. Na errefele már jobban lehet azért haladni. Jaj, basszus, vizes lett a lábam. Ne, beleléptem a pocsolyába. A fenelje meg. Itt már kicsit sáros. De jó, lehet nem a sáron kellett volna végigjönni, már tök jó. Tök jól indult ez a mellékküldetés. Hát ott nem fogok átmenni, az biztos. Egy fácán. Itt van egy nagy almafa. Nem tudom, menjek körbe az úton, de meddig menjek? Helyzet a következő, visszamegyek oda az útra, és nem sokára lesz majd egy másik út arra felé, tehát akkor nem kell egy másik embernek a telkén végig mennem, és akkor azon az úton le tudunk menni vissza a Dunához. Mi a fene? Ez egy egész iskolás csoport. Nehogy észrevegyenek. Akkor nekem annyi. Nehogy itt a napelemet, meg azokat a nem tudom mi az, minifólia sátor, ilyet még nem láttam. Négy óra van itt a csúcsforgalom, egyre többen jönnek ide a telkükhöz megnézni, hogy mi van, meg lehet-e megmenteni. És úgy látom, hogy itt az út, vagy ott. Már tudom, hol vagyunk. Arra felől jöttem a múltkor. Itt nincs itt semmi gond. Van itt normális út, easy peasy. Könnyű menet, a távolság nem akadály. Szarszagot érzek. Nem tudom, feljöttek ide a vadak szarni, vagy mi történt itt.
Hát itt nem vészes. Hol van itt Duna? Sehol. Nincs itt semmi probléma. Akkor innen jött ez az állatszag. Oh-oh. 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 Hú, basszus. Éppen, hogy túléltem. Szegény tacskó ki volt kötve. Oh. Basszus, azt hittem arra is, hogy egy kutya. Azt hittem egy ilyen pumi. Vagy mudi, vagy melyik az, amelyre gondolok. Kicsit félelmetes ott a távolban. Látszik, hogy menetelnek az emberek. De kik ők, és honnan menetelnek, hova, és miért? Miért menetelnek így egyszerre 40-en? Ez engem felzaklat. Ennek a végére kell járnom. De ha nem tudom meg kik, akkor pedig el kell menekülnöm, mert akkor veszélyt jelentenek. Nem is vészes ez az út. Simán végig lehet menni, mert a kerékpárút az egyen lejjebb van. Ott már komolyabb a pusztítás. Itt észre se lehet venni, hogy bármi is történt volna. Csak megyek normálisan, nincs semmi a lábam alatt. Száraz a talaj, nem lépek bele semmi. Ugye megint egy árvízbe léptem. Hát akkor forduljunk vissza. Az ember akárhova lép, mindenhol csak vízbe ütközik. Komolyan mondom, az ilyenektől ki vagyok. Ez ilyen felzaklat. Erre láttam még egy utat, ez még működhet. Ó, a macska rúgja meg. Hát én ide be nem megyek. Hazudtam. Guilty. Fú, basszus, ez nagyon ideg. Nagyon húzzunk ki neki fele. Videó meg volt. Nézettség meg volt. Ez egy 10 fokos. Süböd a tarkóm. Fú, amúgy most, hogy kijöttem, tök jó érzés, olyan, mintha így ilyen szupererőm lenne, vagy nem tudom. Nem nagyon fürödtem ilyen jeges vízbe, meg ilyenek, de tök jó érzés. Most már vissza akarok menni, de már felöltöztem. De szerintem fogok még hideg vízbe fürdeni. Hogyha legyen jeges vízbe fürdés télen, akkor iratkozzatok fel, és akkor nem maradtok le. Végre valamit érzek. Egy gond van, ami nem gondoltam át, hogy itt egy seb rajtam, meg itt egy karcolás, és hallottam, hogy valaki pakolás közben megfertőződött, mert ez seb volt a karján. Úgyhogy most nem tudom, aggódjak-e. Készfertőtlenítőt elfelejtettem. Szóval most két dolgot tehetek, vagy végig megyek itt, mert igazából ez már a bicikliút. Tehát itt megy végig a bicikliút, és úgy vélem, hogy 45% esélyem van, hogy végig is tudok menni. Ott volt egy kék madár, mi annak a neve? Jégmadár? Szóval valamennyi esélye van rá, hogy végig tudok menni, és akkor egy cool út lesz. Viszont kicsit messzebb van egy másik út, ami lemegy, és akkor ha az úton végig megyek, akkor ott biztos, hogy le tudok menni. Szóval inkább ezt választom, mert már az előbb megfürödtem. Kicsit addig lehet tölteni a telefont, meg magamat. Hallgatok egy kis zenét ott az út mellett, aztán egyszer csak odaérünk Kismarosra. Lehet jó, hogy nem ott mentem. Na jó. Ha nem, hát nem. Én betartom a szabályokat. Befekszem csatornán mindig is a szabálybetartásról szól. Ott készülnek a katonai teherautók.
Ide vannak felmentve az eszközök, és hát itt meg már jön fel a víz. Egy hattyú család. Mit sem törődnek ők az árral. A macska rúgja meg. Aki nem ismeri itt a környéket, itt vannak házak, és itt van egy sortelek, és a sortelek alatt van a bicikliút, az van nagyjából ott, és a bicikliút alatt van egy ilyen árterület, és az alatt van a Dunapart. És most ezt az egészet így szép sorba ellepte a víz. És a hattyúk, azok ott élnek, ott van egy ilyen kis tóféleség, vagy ilyen víztározó, és abban laknak a hattyúk. Hát most lakomászhatnak itt, hirtelen megnőtt az életterük. De miért ne nézzük meg őket közelebbről? Esznek. Jó retkes. Távolról hallatszik a verebeknek a hangja. Ott a templomtorony. Ki tudja még mi minden van itt a víz alatt. Már alig látszik ki valami. Ó, azt tudom, hol van az a ház. Oda akartam elmenni. Mondjuk még elmehetek oda. Az pedig egy kuka. Ott pedig egy lúd, vagy mi az? Ide jönnek a hattyúk, vajon bántani fognak? Ham. Oh. Hát jó csúnya hattyúk amúgy, azt hittem szebbek közelről. Ez a fekete, ez valamiért unszimpatikus nekem. Ez a kettő okés, ezekbe bízok, de ez itt középen, ezzel nem tudom mi van, de rossz érzésem van vele kapcsolatban. Neki nem adnék ki albérletet. Viszont békés, itt most csend van, csak a madarak hallatszanak, meg én hablatyolok itt. Úgyhogy most a következő cél az a sárga ház. Ott be lehet menni, van egy játszótér. Azt akarom megnézni, hogy a játszótér mennyire van víz alatt. Hírekből most tudtam meg, hogy a készenléti rendőrséget lovakkal bevetik. Lovakkal mennek, ahol autóval nem lehet. Ez milyen cool lehet, hogy lovagolsz a vízben, és akkor rajtad múlik, hogy megmenekül a város. Elég epikus lehet. De jó illat van. Ilyen cukorka illat. De jó. Betonalap. Mint a tükör. Végre valami szépet is látunk. Sokan kérdezik, melyik a kedvenc autóm. Nem is tudom. Az. Ott vannak a honvédek. Mi a... Mi folyik itt? Na már majdnem ott vagyunk, ahol akarok lenni. Ja, hát akkor ide nem megyek. Ide akkor nem lehet bemenni, gondolom. Köszi. Hát ide akkor nem megyünk be. Akkor itt nagy a baj, úgy látom. Hát akkor egy dolgot tehet ilyenkor az ember. Leül a vasútállomásra és megeszik egy almát. Sajnos pont most ment el a vonat, úgyhogy várhatok most 50 percet a következő vonatra. Gondoltam, megmutatom ott a játszóteret, meg ilyenek, de úgy látom, ott a legrosszabb a helyzet. Ilyenkor ott evakuálják őket, vagy mi van ilyenkor? De úgy látom, ha ide rendelnek, nem tudom, 100 honvédet, vagy hányan voltak, akkor itt már nagy a baj. Szóval végül sajnos a legjobb részt nem tudtam megmutatni, de hát ilyen ez, vannak fontosabb dolgok, mint a videócsinálás. A lényeg, hogy az emberek biztonságban legyenek. Basszus, itt a vonat. Kulcs. Ez pont jó lenne nekem. Nézd, hogy utasokat nem szállít, ott volt rajta egy utas. Szóval ez jó sorozat volt, mind az 5 részben kitettem magamért. Remélem tetszett mind az 5, és megnéztétek mind az 5-öt, írjátok meg kommentben, hogyha igen. Most szerintem pihenek egyet. Holnap nem biztos, hogy már forgatok videót, meg holnap után, bár akkor lesz a tetőzés, de ennyi videózás elég volt nekem most erre a hétre. Úgyhogy köszönöm, aki végignézte ezt a videót, meg köszönöm a támogatást a támogatóinak, meg aki végignézte mind az 5 részt. Együtt izgultuk végig. Üdvözlöm minden és az összes nézőmet, akivel találkoztam videó közben.
és külön köszönet az árvízvédelemben résztvevő mindenkinek, önkénteseknek, készenlétiseknek, rendőröknek, katasztrófavédelem, honvédség, vízügyesek, mindenki, aki részt vesz ebben, és mindenkinek kitartást kívánok, minél kevesebb kárt. Vigyázzatok magatokra, találkozunk legközelebb.